Kellemes húsvéti ünnepeket kívánok mindenkinek. Miután mindenki rohan haza, két egészen rövid témával szeretnék foglalkozni ebben a videóban. Az egyik a közlekedési bírságok témaköre. Ha megbüntet a rendőr, és kifizetem a büntetést, akkor ezzel együtt lemondok a fellebbezési jogomról is. Tehát a büntetés a kifizetéssel elévül, megszűnik, viszont jogorvoslattal nem élhetek. Ha úgy érzem, hogy igazam van, és tanúm is van, mert ez nagyon fontos dolog, ugyanis bizonyítás nélkül hiába van igazam, nem biztos, hogy meg fogom tudni nyerni az ügyet, akkor nem szabad kifizetni a büntetést, fellebbezéssel kell élni. A fellebbezésnek az ügyvédi költségeken kívül, ha az ember ügyvédet vesz igénybe, a költsége, a díja az 10% a büntetés összegének. De ne legyen senkinek büntetése. A következő rész, a nehezebb rész, a közlekedési balesetek. Ha már megtörténik a baj, mit tegyünk? Ha Ausztriában történik meg a baj, akkor valószínűleg tolmácsot fognak nekünk kirendelni, azért, mert nem beszélünk németül, vagy nem beszélünk elég jól németül. Senki ne legyen szégyellős, ne mondja azt, hogy ő érti a német nyelvet, amikor a részleteket nem érti, ugyanis a perben, egy későbbi kártérítési eljárásban nagyon-nagyon fontos a pontos fogalmazás. Ha már megtörtént a baj, akkor próbáljunk mindent rögzíteni. A sárt, hogyha valaki fölírja magának magyarul, hogy mi történt, amíg várakoznak, semmiképpen ne essünk abba a hibába, hogy elfogadjuk azt, hogy kár csak a másik autón keletkezett, nem hívunk rendőrt, majd utána, mert ugyanis erre is volt már példa, meglepedéssel tapasztaljuk, hogy a végén mi vagyunk a károkozók. Tehát mindenképpen rögzíteni kell a pontos tényállást. Én javaslom, hogy ne spóroljunk a rendőrön, tehát hívjunk rendőrt. Ha pedig személyi sérülés is történt, akkor nagyon-nagyon-nagyon fontos az, hogy mielőbb segítséget hívjunk a sérülthöz. A következő probléma az, hogy a rögzített jegyzőkönyvet nem nagyon értjük, nem tudjuk, hogy mi van benne. Az adott alkalommal eseti tolmácsot vesznek valószínűleg igénybe, az eseti tolmács pedig nem biztos, hogy ismeri pontosan a szaknyelvet, annak ellenére, hogy valószínűleg jól beszél németül is. Ne sajnáljuk a jegyzőkönyvbe beleíratni azt, hogy nem értjük a német nyelvet, ha nem értjük pontosan a tolmácsot megjegyezni, és ezért mondtam, hogy nem árt, ha az ember magyarul is felírja, hogy mi történt, és megkéri a rendőrt, hogy kapcsolja a jegyzőkönyvhöz, ez egy későbbi perben nagyon-nagyon fontos dolog lehet. És még valamit, mielőtt mindenkit útjára bocsájtok, hogyha valakinek balesete Oberwart vagy Oberpullendorf környékén van, akkor az nyugodtan ragaszkodjon ahhoz, hogy a magyarul kíván nyilatkozatot tenni. Az én tapasztalatomból, bár a hivatalos nyelv azon a környéken a magyar is, a hatóságok nem, vagy nagyon kevésbé beszélnek magyarul, de ehhez a jogához bárki ragaszkodhat. És ha ragaszkodik ehhez a jogához, itt nem lesz már nyelvi tévedés a felvett jegyzőkönyvben. Akkor mindenkinek jó utat, kellemes húsvétot kívánok, és remélem senki nem keres meg közlekedési balesetügyben húsvét után. Viszlát!